Ja, hát jó napot kívánok mindenkinek. Időközben eszembe jutott, és Vendel világított rá, hogy ma van az első Pampkutya koncert, és én meg rálájvoltam. Nem, minthogyha ilyen hatalmas nagy konkurencia letnék, így a Pampkutyának, egyébként, sziasztok, srácok, de érezhetően és láthatóan, minthogyha egy kicsit kevesebben lennének, bár nem feltétlen gondolom azt, hogy csak és kizárólag ezen múlik, de biztos ez is benne van valamennyi. Legalábbis Vendel valamennyire valószínűleg biztos, hogy ezért nincs itt. Jó, ez van. Nagyon sok embernek nem jutott így az első igen. Nekik vagy te. Így van, aki esetleg lemaradt róla, mert hogy a szerverek meg a minden lószar beütött, ezért itt vagyok én. Nem garantálom, hogy én sokkal jobb leszek. Énekelni például nem fogok. Sajnálom. És DJ-zni sem. Már láttam egyébként felvételt, hogy Tomi nyomja. Tomi nagyon nyomja, Keci jól nyomja, és ez egy picit talán jobban is érdekel, mint Norbiék, de bocsi Norbi, de hogy mind a kettő egyébként érdekel, de azért Tomi, hogy így nyomja, az egy picit úgy felcsigez, de ettől függetlenül amúgy az egész érdekel, úgyhogy mi is megyünk amúgy 13-án. Nem most 13-án. Április 13-án a választások után egy nappal. Érdekes lesz. Na, ti meséljetek, mi újság van veletek, hogy vagytok, hogy érzitek magatokat, milyen volt a hét, milyen lesz a hétvége, és egyéb dolgok. Csak is Kultúrgix. Köszönöm szépen, de azért tudom, hogy hol vannak azért itt a szintek. Tudom, hol a helyem. Tudom, hogy hol a helyem. Érzem legalábbis a testemben. Valahol be tudom magamat kategorizálni, maradjunk annyiban. De ettől függetlenül azért köszönöm szépen, javaslat. Mentek, nem gondoltam? Persze, hogy megyünk, ne hülyeskedj. Egyébként úgy voltam vele amúgy, hogy biztos, hogy nem... Én úgy voltam amúgy a legelején vele, hogy én biztos nem leszek az a fangirl, aki így nyomkodja az F5-öt folyamatosan, hogy mikor lehetne jegyet venni, és beírja a naptárába, és csinálja. Tehát én nem fanulottam rá ennyire, de úgy voltam igazából már vele, hogy ekkora hatalmas nagy hype van körülötte, meg amúgy is tényleg így írták, hogy ugye Tomi lesz az előzenekar. Nyilván engem is valamennyire így érdekelt, mert azért az én fiatal koromat is eléggé meghatározta amúgy az, hogy láttam egy beszélő kutyát az interneten. Az első, a YouTube-os, a tényleges YouTube-os időszakom legelső videói közé voltak sorolhatók egyébként a Pampkutya legelső részei. Nagyon cuki volt, nagyon aranyos volt, nagyon kis ártatlan volt, és én nagyon-nagyon csipáztam, én nagyon szerettem. Akkor voltam 16-7 éves, nem tudom, már nagyon-nagyon régen volt. És ez egy kicsit ilyen színmelengető az, hogy ez idáig eljutott, hogy most így gyakorlatilag így a régi és az új nézők is hát belegeszlightingolták a Norbiékat abba, hogy legyen ebből egy koncert, mert kurva jó lesz. Nyilván bennem is így főként amúgy nosztalgia, az él bennem, az ég leginkább bennem. De úgy voltam vele, hogy az első között biztos, hogy nem fogok erre izolni, de amikor már a harmadik, negyedik, ötödiket adták el, úgy voltam, hogy jó, oké, nézzük meg, és akkor igazából az utolsó koncertre sikerült amúgy egyet szerezni. Nem volt egyébként túl nehéz, mert akkor már leült amúgy a hype. Valószínűleg egyébként nem is leszünk sokan, valószínűleg, de majd meglátjuk. Meglátjuk. Átlagos 7 laborok, ma voltam új szemét csináltatni, mert elfelejtettem, hogy lejár. Én is jártam már egyszer így, mármint, hogy nem járt le, de majdnem lejárt, és az utolsó pillanatra hagytam, nem volt túlságosan kellemes, de örülök, hogy egyébként te meg tudtad oldani. De örülök az átlagos hetednek is, örülök, hogy nem volt feltétlen izgalmas, mert azért néha jó egy kicsit amúgy átlagos hetet eltölteni. Én amúgy ezt adom.
hogy nem minden hét ilyen borzasztóan izgalmas, és exciting, minden új, minden nem csak egy tök átlagos, nincsen semmi dolgom, nem kell, nincsenek új ingerek, hagyjatok békén, csak csinálom a dolgomat. Néha ez is kell. És én amúgy nagyon-nagyon örülök az ilyen heteknek egyébként. Anyukám szerencsére, mert nagyon rosszul volt, és haza tudtam vezetni. Ja, hogy ez a személy, ő is a hivatalban dolgozik. Ja. Velem nagyon izgalmas dolog történt pár napja, láttalak titeket egyik cím leadásakor. Pár napja láttalak titeket egyik cím leadásakor, felslisszantatok a járdára. Cím leadás. Futár vagy ilyesmi. Jaj, bazd meg, jó! Oké, jó, leesett, bocsánat, elnézést, nem értettem, hogy milyen cím. Jó, értem? Világos, oké, jó. Itt vagyok, hello, értem. Jó, nehezen esett le, köszönöm. Erzsi egyébként amúgy a fordítóm, hogyha éppen bufferel az agyam, akkor lefordítja az én nyelvemre, erre a nyelvre, akkor sikerülsen amúgy le tudja fordítani nekem ilyenkor, ennek örülök. Na. De írtad szarul, nem ezt, pont ez a lényeg, nem te írtad rosszul. Na. Felsőszantatok a járdára, gondoltam, hogy hú, ismerős arcok, de kik nem értettem, majd pár másodperc múlva fogtam föl, hogy ti vagytok, majd eltűntetek a horizonton. Ebből egy ilyen vadnyugati western lehetne csinálni. De merre volt ez? Így Kultúrgeeks lokáció beazonosítja. Nem is tudom, pár napja, hol császkáltunk. Vásárolni voltunk. Pár napja, pontosan melyik pár napja? Nem tudom, nagyon sok helyen mászkáltunk mostanság. A mai napon egyébként tök izgalmas helyre mentünk. Nem tudom, ismeritek-e, Rage Roomozni voltunk. Szóval, hogy ez egy olyan hely, hogy kapsz egy csomó tárgyat, ilyen üvegeket, meg elektronikai eszközöket, meg ilyesmiket, és akkor hát kapsz mellé egy baseballütőt, meg egy vascsövet, meg védőfelszerelést, és szét kell várni mindent a picsába. Én pacifista vagyok egyébként, én nem szeretem az erőszakot. Én nagyon hangos, dühös ember vagyok alapvetően, hogyha dühös vagyok, akkor nagyon hangos vagyok, de én alapvetően nem nagyon... nem okoztam még senkinek se kárt, és nem is szeretnék egyébként, és nem nagyon testesül meg a dühöm abban, hogy fizikailag bárkinek vagy bárminek is átsak. Tehát ilyen még soha nem fordult elő, valószínűleg a jövőben se fog ilyen előfordulni, és érdekes élmény volt. Már régóta egyébként már szemezek vele, hogy egy alapvetően ilyen levezetés kapcsán, meg amúgy biztos, hogy jó munka lehet kipróbálni. Kicsit azért reagálom, de most így karácsonyi ajándékra a testvéremtől kaptuk, ezúton is egyébként nagyon szépen köszi neki, kaptuk ajándékba egy ilyen 30 perces sessiont, hogy kaptunk, nem tudom, valami 12 darab üveget, kicsi nagyot, meg egy csomó ilyen elektronikai cuccot, meg ilyesmiket, és akkor szét lett vele picsába, és volt egy monitor is, amit együtt vertünk szét Erzsővel, tök jó volt amúgy. Tök jó volt, eskü tök jó volt, olyan hullafáradtak vagyunk, olyan jót fogok aludni, bassza meg, de mint a nem tudom, mint a kis cica. Úgy bedobom a szúnyát a mai napon, hogy el nem tudjátok képzelni. Úgy bele fog törni a paplan, hogy megőrülsz. Zseni volt. Nagyon jó volt, és nagyon-nagyon elfáradtunk benne. A karjaim egyébként nagyon fáradtak. Néha ki kell engedni a gőzt. Ja, egyébként úgy pont ezt mondta amúgy a csávó is, aki vezeti a helyet. Ilyen idősebb faszi volt. Tök cuki volt egyébként, jó fej volt. Én azt gondoltam, hogy egy ilyen helyet egyébként egy ilyen nagy széttetkózott, ilyen tarkopasz, ilyen kigyúrt állat, de nem. Egy ilyen tök átlagos, ilyen bácsi vezetett, tök jó fej volt. Úgyhogy nem volt ez. Nem szívesen adom ki, hogy valaki nagyon várjon titeket, max ennyit, egy kisebb pláza van a közelben. Európeum? Hát vagy az Európeum, amellett most nem nagyon mászkáltunk mondjuk. Corvin, oda amellett sem. Corvin, ott is voltunk. Sugár. Sugárban is voltunk. Tényleg a Sugár? Hát, akkor ott volt. Képzeld, még az arénában is voltunk. De az nem kisebb pláza. Az nem kisebb pláza, de akkor valószínűleg a Sugár volt. Budapest összes plázájában
Mindegy, ezt elmondhatjuk egyébként, nincsen közünk ahhoz a környékhez, amúgy azért néztük meg az agyugrászt egyébként a mozikban. Valószínűsítem egyébként, hogy sugár volt, mert most az volt az egyetlen pláza a kisebb plázák közül, ahol voltunk, és ja, az agyugrászt néztük meg. Amúgy nagyon jó mese, nézzetek meg. És amit még biztos, hogy nézzetek meg, az a kurva kibaszott Hail Mary küldetés. Azt nézzétek meg, úristen bassza meg, ha akartok nagyon jó skifit látni, ha nagyon szeretitek a skifiket, ha szeretnétek egy tisztán szórakoztató filmet látni, akkor nézzétek meg azt a filmet most. Nagyon jó. Nagyon cuki, nagyon színmelengető, nagyon szórakoztató, nagyon vicces, rendkívül vicces film, az utóbbi évek egyik legviccesebb filmje a mozikban, nem hülyéskedek, viccen kívül mondom, haha. Nagyon-nagyon jó volt, nagyon jó volt. Izgi volt egyébként a történet is. Nem egy tét nélküli. Nem volt tét nélküli, igen, de alapvetően nem is volt egy olyan dolog, hogy na vajon hogy lesz vége? Pontosan tudod, hogy lesz vége, egyébként volt talán benne egy-két csavar, de pontosan tudod, hogy lesz vége, de nem ez volt a lényege, az volt a lényege, hogy egy ilyen kalandos utazás volt, amin végig kísért téged, és fogta a kezedet, és végigvezetett, és borzasztóan jó volt. Nagyon jó volt. De majd lesz belőle egy podcast, majd hétvégén megcsináljuk. Ja. Na, skacok, mi lesz a mai napon? Nem fogjuk folytatni most a 100 játék koslistánkat. Most már csak 99, ugye? A Last of Us-t kiúszhatjuk róla. A mai napon egyébként egy ilyen könnyedebb dologgal szerettem volna eltölteni. Lehet, hogy már a könyökötökön jön ki. Biztos vagyok benne egyébként, hogy ismeritek amúgy. Vagyis, hogy valaki biztos, hogy ismeri. Nagyon-nagyon sok streamer, illetve videós készített már belőle contentet. És lehet, hogy egy kicsit lemaradtam róla, de leszarom, akkor is ki akartam próbálni. Szerintem mókás lesz, és úgy gondolom egyébként, hogy ez egy ilyen kicsit egy ilyen kihagyhatatlan, egy ilyen kis könnyedebb, semmi feszengés, semmi nagy komoly cucc, egy ilyen másfél, maximum 2 órában itt el leszünk vele, és valami lesz belőle. Na, szóval a mai napon a My Voice Zoo nevezetű játékot szeretném veletek együtt így kipróbálni, nem tudom, hogy hányan ismeritek. Ez egy olyan cucc, ahol egy állatkertet kell gyakorlatilag vezetni, üzemeltetni, és az állatok hangjait, azokat én fogom adni. Tehát, hogy van egy lehetőség arra, hogy mikrofon segítségével fölveszem az én hangomat az adott állatnak. Na most nyilvánvalóan ezt lehet nagyon cuki módon csinálni, hogy mit mond a bárány? Be? Meg lehet úgy is csinálni, hogy valamit trollkodok, illetve lehet úgy is csinálni, hogy valamilyen égbe kiáltóan vállalhatatlan stílusban ezt most így előadom nektek. Szerintem valahol a kettő között leszünk az utolsó kettőnél, hogy valahol a vállalhatatlan és a trollkodás közötti részen. Szóval én valahogy így tudom most ezt így elképzelni. Aztán majd meglátjuk. Aztán majd elmondjátok, hogy ez pontosan milyen is volt. Én minden esetre egyébként szerintem fun lesz, szerintem szórakoztató lesz, úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszeni fog. És akkor kezdjünk is bele. Egy pillanatot kérek, és már is elindul a játék. Boom. Mindjárt bejön. Nyugi, ott van. Na. Nem halljátok, igaz? Jó, akkor egy kis pillanatot kérek. Azt mondja, hogy hangszórók. Jó, elméletileg most halljátok. Igen? Szerintem igen. Szerintem most halljátok. Jó. Ja, Lucyvel vagyunk.
Egyébként nagyon érdekes így a két grafika közötti kontraszt, nem? Én úgy gondolom. Tehát, hogy a középen lévő Lucy az a nagyon kawaii, nagyon cuki, nagyon a mellette lévő meg gyakorlatilag az lehetne egy ilyen hentai, mármint hogy szexuálisan túlfűtött anime is, de mindegy, ezt hagyjuk. Ezt. Lépjünk túl ezen, és csináljunk a dolgunkat. Na, igen. But it does sounds kind of fun. Nagyon fun lesz, én úgy érzem. Jó, VSD-vel mozgunk. Egyébként nyilvánvalóan vannak azért rétegei a játéknak. Szóval, hogy itt ez nem csak arról szól feltétlen, hogy így jaj, cicát, ezért megtaláltam, meg nem tudom mi, hanem, hogy azért itt lehet amúgy kiváltani ilyen extra területeket, meg ilyesmit, szóval opera. Na, nem tudom, mennyire lesz hangos. Lehet, hogy még feljebb is vehetjük, nem? Jó, már mondjuk menjünk 90-re. Hát ez lehet, hogy sok. Akkor menjünk vissza 85-re. Szerintem ez jó lesz. Jó. Oké, na lássuk. Szóval, legelső állatunk. Igen. Tehát úszik a vízen, de a... Aha, jó. Szerintem ez egy kacsa. Yes, ez egy kacsa lesz. Milyen hangja van a kacsának? Milyen hangja van a kacsának, Erzsi? Nem vagy itt? De azért remélem, hogy te is segítesz benne. Na most lehet egyébként azt is, hogy én adok valami hangot, meg lehet egyébként az is, hogy máshonnan szerzünk forrásokat. Na melyik legyen? Várjál, gondolkozunk, egy pillanatot kérek. Több lehetőségünk is van. Van egy hangtáram, amiből egyébként csináltunk cápaidézés. Na, egyébként sajnos a játékban nincsen cápa, úgyhogy be kell élnetek ezzel a cápával itt, amit nem tudok ide rakni, mert nem látszik a baszki a képen. Jó, akkor azt nekem egy cápát. A zsepi cápa sajnos nem lesz a képen. Cápa? Cápa? Hol a cápa? Hozod már a cápát? Hozd már a cápát. Jaj, együtt megnézzük. Gyere, Szilárd. Na. Sajnos nincs a játékban cápa. De itt a cápa hiány pótlásra, Szilárd. Remélem, hogy vele is megelégedtek. Szóval. Milyen hangja van a kacsának? Kérdezi Gyulának milyen hangja van. Gyulának pontosan tudjuk, milyen hangja van. Olyan hangja legyen a kacsának? Ne. Mi? Végül is lehet? Ő általán a legközelebb ahhoz, hogy cápa hangja legyen. Akkor Szilárd fog neki hangot adni? Adjon neki Szilárd hangot, jó? Várjál. Várjál, nem jó, elbasztam! Várjál! Elbasztam! Hol vagyok? Pillanat. Vagyok, mindjárt nyugodjál le. Mindjárt meg lesz. Na, szóval, ott adtunk, hogy? Amúgy nem rossz. Egyébként. Nem rossz. Talán kicsit halk. Nem, próbáljuk meg még egyszer. Na még egyszer. Ez jó lesz. Jó, első hangnak jó lesz. Konfirmáljuk. Nagyon jó. Igen? Mondjad. Nagyon jó. Imádom. Tök jó. Szuper. Még egy állatot most. Ide nekem. Pont. Bori! Mit mond a bárány? Mit mond a bárány?
Na? Mit mond? Én tudom, mit mond. Ti tudjátok, hogy mit mond? Én tudom. Hol vagyunk? Ez felháborító. Ez felháborító. Jó! Nagyon jó! Tetszik! Nem adtunk nevet! Úristen, a kacsának se adtunk nevet! Jó. Jó. Ő a soros bárány. Ez felháborító. Nagyon jó! Nagyon jó! Tetszik! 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 Ez felháborító. Na várjál, kacsát nem lehet már átnevezni? No! Nem csak re-recordolni lehet, na nem baj, nem baj, nem baj. Ez felháborító. Nagyon jó, ez a felháborodott bárány, imádom, nagyon jó. Ez mi a szar? Mi a szar? Ez a kos! Jön a kos! Milyen hangja van a kosnak? Miért nézd el így? Mondom, az, mint a báránynak. Ó, micsoda? Hát, kosnak ilyen... Ő is felháborodott legyen? Nem. Azt nem mondtam. Férfiasabban felháborodott, nem tudom. Igen? Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Meg is Na várjál, kell még egyszer, neki. még egyszer, még egyszer. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Nem jó, rosszul kezded. Na, Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. nem jó, na még egyszer. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. De Szerintem baszki, az Orbán Viktor rosszul, megnyeri. rosszul van időzítve. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Meg is kell neki. Jó, jó, jó. De Szerintem miért? az Orbán Viktor Rosszul, megnyeri. rá. Várjál, még egyszer. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Igen? Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. De mi ez az elején ez az... Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. De Meg is várjál. kell neki. Jó, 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 kussoljál. Nyerni. Kuss! Szerintem az Orbán Viktor Nem jó? Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Meg Most. is kell neki. Jó lesz. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Ez az, jó lesz, jó lesz, jó lesz. Jó lesz. Ő a nénye. Tökéletes. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Mondjad, bárány! Ez felháborító. Mi van? Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Jó lesz. Tetszik? Tetszik? Na, Szerintem az Orbán Viktor jó, oké, megnyeri. kussoljál. Lóka! Please. Milyen hangja van a lókának? Nem tudom, de Ákosnak hívják. Ákos a róka? Ákos a róka. Nézem. Hát a lónak a faszát. Hát a lónak a faszát. Hát a lónak a faszát. Nem jó? Hát a lónak a faszát. Merje. Jó kell időzíteni. Hát a lónak a faszát. Hát a lónak a faszát. Nagyon jó! Ákos! Ákos a róka. Imádom. Nagyon jó. Teljesen jó. Megvettük. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Hát a lónak a faszát. Nagyon jó. Mondjad. Mi? Ez felháborító. Én is úgy gondolom. Na. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Na, ez egy pingvin. Na, láttam a sziluettjéből. Nagyon jó. Nagyon jó. Oké. Milyen hangja van a pingvinnek? Erre van valami. Pingvinnek valami hang? Én is kiadhatok hangot.
Az is lehet vicces. Kifogytál a közéleti utalásokban? Nem, nagyon sok közéleti utalásom van még egyébként, de nem feltétlenül akarom elsütni minden egyes faszatöltényemet, na. Milyen hangja van a pingvinnek? Jó lesz. Jó lesz? Azt mondod, megvetted? Igen? Ez kicsit hangos volt. Még egy kicsit. Jó lesz. Ő a... Mi legyen a pingvin neve? Servus Quantum Telescope! Blerp. Blerp a pingvin. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Hát a lónak a faszát. Oké, nagyon jó, eddig nagyon tetszik. Oké, Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. oké, kussolj! Na, rossz már! Varus hangok. Varusnak volt valami vicces? Hűha. Nem emlékszem. Milyen hangja volt Varusnak? Biztos, hogy a kenyér meg ezek között meg. Jó, az jó. Kenyér. Kenyér! Kenyér! Na jó, még egyszer. Kenyér! Kenyér! Jó lesz. Tetszik? Varus? Az Orbán Viktor megnyeri. Kenyér! Nagyon jó! Eddig tetszik. Mondjad, mi van, pingvin? Mondjad, Varus! Kenyér! Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Ez felháborító. Az A lónak Orbán a Viktor faszát. megnyeri. Nagyon jó! Nagyon jó! Tetszik. Az Orbán Viktor megnyeri. Jó van, Ez kussolj már! Na, mi van? Ez Szerintem egy az medve Orbán lesz. Viktor megnyeri. Apex Predator. Ez egy... Várjál, mi? Arctic? Szerintem az Orbán Viktor Akkor ez egy jeges megnyeri. medve? Ez egy jeges maci. Kóla. Kóla. Na várj. Kóla. Kóla. Jó lesz, ő lesz a Koka maci. Mi van? Kóla. Nagyon jó lesz. Nagyon jó lesz. De van még rendes mém hangom is, ne aggódjatok, nem vagyok Szerintem kifogyva. az Orbán Viktor megnyeri. Jó van, értjük! Ez egy rénszarvas? Igen, ez egy rénszarvas. Milyen hangja van a rénszarvasnak? Nincs egy horror hangeffekted? De van. De miért pont horror? Nagyon sokszor ilyen paranormális videókban konkrétan szarvasrögést vesztek fel, hogy úristen, a háttérben szellemek vannak. Jó, az jó, azt megcsinálom. Várjál, várjál. Várjál, újra kell. De miért akad itt az elején? Várjál. Várjál, megoldom. De miért? Várjál, jó kell időzíteni. Látom már mi a probléma. Látom. A zene a probléma. Ez jó lesz. Jó lesz. Ő a halászszarvas? Jó.
A rémszarvas. Nagyon jó. Ő a rémszarvas. Tök jó. Ő a rémszarvas. Jó, szerintem ezt a zenét le kell Szerintem az Orbán nyomnunk, Viktor megnyeri. mert a zene akasztja be a felvevőmet. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Nem is baj, nincs rajta zene. Jó. Oké, kövi. Ez egy papagáj lesz? Never tell a secret you are... Igen, ez egy papagáj lesz. Papagáj! Ó, tudom, mi lesz a papagáj hangja. Még egyszer? Várjál! Jó lesz? Nem jó. Gyorsított személyvonat indul De baszki, Székesfehérvárra a harmadik vágányról. Kus! Pont a végén. Gyorsított személyvonat indul Székesfehérvárra Pont a vége harmadik lemarad. vágányról. Várjál, jó lesz. Pont már ezt a zenét le kell kapcsolnom. Gyorsított személyvonat indul Székesfehérvárra Jó a lesz. harmadik Ő lesz. Nem, a nevek adásában nem vagyok túl jó. Mi legyen a neve a papagájnak? Ő lesz a Mávos Lajos. Na, a zenét azt le kell vennem, mert a zene bebaszik itt. Mondjad! Ez felháborító. Köszönöm szépen. Jó, azt mondja, ez egy pelican? It poses in the middle of the lake, but ez egy flamingo lesz? Ez egy flamingo? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Milyen hangja volt a flamingónak, amikor voltunk? Ez Olaszországban? Hangja. Vagy Franciaországban, bocsánat. Milyen hangja? Ez reket modern hangja. Reket hangja? Annyira nem egyedi. Ilyen? Mondjuk. Egyedi. Na várj. Oké. És ő a franci. Ő lesz franci, mert Franciaországban láttunk ilyen hangok. Ilyen fel... Nagyon jó. Ilyen pedikánokat. Vagy mi az? Flamingók a rendezés, bocsánat. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Igen, szerintem is. Mi? Jó, ő kicsoda? Day and Nights... Ő egy bagyó? Ő egy bagyó? Nagyon jó. Bagyó, Mr. Bagyó. Bagyónak mi legyen? Hát ő a részfaszú bagoly. Nice. Ő a részfaszú bagoly. Nem? Nem? Most mondjátok, hogy nem a részfaszú bagoly. Várjál, meg kell keresni. Rosszát tett a tűzre, Sanyin megbüntett a hamu, majd eljön érted, kiszívja a zsivány méretkor. Jön a részfaszú bagoly. Sá-la-la-la-la, sá-la-la-la, sá-la-la-la. Jó, valahol itt. Sá-la-la-la-la. Elbasztam. No! Várjál, még nem vagyok ebben járatos. Jó lesz. Ő a részszerszámos. Ő a részszerszámos bagoly. Mondom, nevekben nem vagyok túl jó. De... Menjünk körbe! Mondjad! Ez felháborító. Oké? Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Nagyon jó.
Nagyon jó. Imádom. Ez fel. Nagyon nagy tér van itt, úgy nagyon sok állatot el lehet Szerintem az Orbán... raktározni. Kenyér! Kóla. Szerintem Szerintem jó az lesz. Orbán Viktor megnyeri. Szerintem ez tökéletes lesz. Igen. Na jó van. Kövi. Szerintem az Orbán Ő egy Viktor sas. megnyeri. Jó van már! Ő egy sasó. Milyen hangja van a sasnak? A pacemakerben a sasi. Sasi. Ilyen a béke. Légy szíves. De ezt nem tudom megtalálni, vagy igen? Biztos, hogy van. Mi vagyunk az egyetlen békepárti kormány az Unióban. Jó van? Na. Nem. Ilyen a béke, azt mondjad. Harcban ilyen a béke. Na, ez kell nekem. Ez jó lesz. Ilyen a béke. Ilyen a béke. Rossz volt az időzítés. Ilyen. Jó lesz. Ilyen a béke. Ilyen a béke. Ő itt, Orbi. Az mi What? Mi volt az? Yeah! Ilyen a béke. Nagyon jó. Tetszik. Nekem eddig nagyon jó. Szerintem Ez az Orbán tetszik. Viktor megnyeri. Valami epic amcsi cucc. Szerintem ez is jó. Szerintem az Ez Orbán is Viktor vetekszik megnyeri. vele, de hogyha nem vagytok megelégedve vele, akkor újra vehetjük egy... Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Igen. De egyébként lehetett volna a America, fuck, csak szerintem az nem fért bele, fért volna Szerintem bele az Orbán 3 Viktor másodpercbe. megnyeri. Úgyhogy ja. So the throne of the Savannah Guarded, akkor ez egy oroszlán lesz? Yes, ez egy oroszlán. Oroszlánnak milyen hangja van? Segítsetek, milyen hangja van az oroszlánnak? Szerintem sejtem. Várjál, elvesztem, jövök. Úristen, very big. Úristen, very big. Nem biztos, hogy erre gondoltál így legelsőre, hogy ez lehet az oroszlán hangja, de én úgy gondolom, hogy szerintem ez is alkalmas arra, hogy egy oroszlánt megszemélyesítsünk. Ő itt Vera. De hát ez hím. Picsába, akkor nem tudom, nem vagyok jó névadásokban. Tényleg, de hát beírhatod csak, hogy very big. Akkor very big. Úristen, very big. Jó, Kövi, ő egy rinó. Igen, ő egy rinó lesz. Igen, láttam, ő egy rinó. Milyen hangja van a rinónak? Milyen hangja van a rinónak? Jó, ez torzít. Ez is fog. Nem jó. Várjál, valami más kell.
Ez véletlenül túl erotikus lett. Jó lesz, jó lesz, jó lesz, jó lesz. Ő lesz. Nem tudom, ez kényelmetlenül erotikus lett, elnézést kérek, de megtartjuk, mert tetszik. Nem is akarom elnevezni. Nem akarok nevet adni neki. Nem tudom. A feleséged, nem tudom. Nem adok rá érvet. Jó lesz, jó. Ez csak Huncut János. Ez felháborító. Én is így gondolom. Úristen, very big. Ez Nem volt szándékos, hogy ilyen szexuális legyen. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Jó van, értjük. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Ez egy elefánt. Ez egy elefánt. Jó lesz. Jó lesz. Milyen hangja van az elefántnak? Erre kellett volna a very big. Picsával, nem baj. Nem baj. Nem baj. Kitalálunk valami hasonló jót. Valami hasonló jót. Elég bajaz! Elég bajaz! Tökéletes! Szerintem ő lesz Alex az elefánt. Nagyon jó. Viktor megnyeri. Úristen, very big. Elég bajaz! Úristen, very big. Jó van, oké, értjük. No, várjál. Oké. Szerintem az Oké, értem. Világos? Kóla. Jó. Na, mik vannak még itt egyébként? Lehet, ilyen különböző... A Varuszos jó lett. És vannak ilyen különböző lokációk is. Ez mi? Jungle Course Camp. Animal Spencer Bio. Left and so organized. Oké. Itt lehet kórus csinálni? Vegyük már meg, próbáljuk ki. Várjál, ez mit tud? Így összehangolja ezeket az állatokat? Vagy ezt mit kell csinálni? Place your animal... Micsoda? Place your animal... Nem tudtam olvasni! Place your animal... Tehát ide, igen. Jó van már! Igen. Elhelyezem őket ide. Igen. És most mi történik? Ja, hogy mindegyiket le kell? Várj, akkor mindegyiket ide rakom. Igen. Meg lesz a kacsa is. Ja, ott van. Na, itt vagyok. Igen? És most mi van? Nem tudod elolvasni, mit írt. This comes one way from left to right. So well organized. Pedig el van helyezve mindenki. Vagy itt az a baj, hogy nem mindenki nem mindenki a forestből jött? Lehet. Ilyen a béke. Jó, akkor még kell 2 állat, és akkor... és akkor valószínűleg meg tudom csinálni. Jó, oké, valószínűsítem egyébként. Oké, ezt felborítom. Ez egy hippopotámusz! Hippo! Volt valami nagyon-nagyon hülye ilyen kinder hippós, happy hippós reklámnak a zenéje. Én attól falra másztam kiskoromban. Happy hippo reklám. De nem biztos, hogy megtalálom. Jaj, ne, itt vannak. Kinder, boldog víziló. Lehet, hogy ez volt az?
Nem tudom, de valami nagyon zenés hülyeség Kinder Pippo presenta! Hippo presenta! Nem ez volt. Valami más volt. Igen. A természettudósok azt gondolták, hogy a víziló Úristen, tényleg! víziló formájú édesség. Feltétlenül meg kell kóstolnotok ezeket a különleges víziló formájú bocsákat a Kindertől. Incsiklandóan finomak. Kinder Happy Hippo. Lágykrémmel töltött ropogós ostya, könnyű habpelyhekkel. A mogyorós mellett már új, kakaós változatban is. Kakaós! Ó, ez jó lesz. Ez jó lesz. Én ezt megvettem. Én azt mondom, ez jó lesz. Szerintem ez van annyira idegesítő. Van annyira idegesítő. Ő lesz... Nem tudom. Nem tudom. Nem tudom! Nosztalgia. Nem vagyok jó névadásban. Orbán Viktor megnyeri. Cute in cartoons, but reality is not so cuddly. Akkor ez egy medve. Ez egy sima medve. Ez egy sima medve. Ez egy sima medve, hölgyeim és uraim. Nagyon jó. Sima medvének milyen hangot adnátok? Ez a jó kérdés. Mi? Várja, van egy jó ötletem, de nem tudom, hogy megtalálom-e. Megpróbálom megkeresni. Nem. Hol a faszó van? Ez mi a fasz? Ez miért tök? Nem, ez nem jó. Itt van a gumi. Nem, a hülyeség. És nem akarok megint Alex Hovics hangokat. Szerintem azt elég egyszer elsütni. Ez biztos, hogy több mint 3 másodperc. Jó, legyen még egy Alexos. Nagyon szépen köszi. Várj, újra. Nagyon szépen köszi. Nagyon szépen köszi. Szerintem ez jó lesz, de akkor ez úgy Alexos, de az igazságtanak, hogy ez így adta magát egy kicsit. Jó, ő a hálás Maci. Nagyon szépen. Ő nagyon hálás. Ez mi? Seems to think strives alone, making the forest. Ő egy... egy cica! Ez egy cica! Hát ezt szerintem én fogom kiadni. Vagy, ha megtalálom, nem biztos. Hogy írjam be? Nem tudom, hogy hol volt. Megvan! Ez itt Jenőke, az állatok királya. Figyelsz, Jenőke? Az állatok királya este vadászik, nappal alszik. Ő az oroszlán. Szegény Jenőke. Előbb-utóbb túl fogja terni. Szegény Jenőke retardált lesz. Minden világos, Jenőke?
De miért ilyen halk, Jenőke? Hívják ezt a vadállatot? Ceca. Cica. Jó. Imádom Jenőkét. Na nyomjon Jenőke. Cica. A vége. Cica. A vége az belem hallatszódott, nem jó? Cica. Cica. Úcsó, mindjárt jó lesz. Jó lesz, megoldom. Cica. Cica. Ceca! Művésznőt? Ja, ezért gondolsz Tóth Gabira? Nem. Túl magas labda, túl magas labda. Maci nagyon élvezi. Túl magas labda, nem játszunk ilyet. Nem. Na jó, na, menjünk végig. Amúgy nagyon sok állat van, de szerintem végigmegyünk. Az utolsó egy csiga, akkor mindenképpen végigmegyünk. Ez egy beating chest, ez egy gorilla? Ez egy gorilla. Ez hogy ismer föl az állatot egy sziluettből játékot játszuk egyébként. De legyenek illúzióink, ezt játszuk. Milyen hangja van a majomnak? Ez egy Pokémon játék? Ez egy Pokémon játék, igen. Who's that Pokémon? Igen. Milyen hangja van a gorillának? Megdobálok szarra. Kaki! Nem tudom. Azt most én adom ki szerintem ezt a hangot. Valamit kitalálunk. Nem tudom, nem, valami más kell. Epic. Jó lesz, ő lesz epic. Kész. Jó lesz. Haladjunk. Ez egy looks like the thing's cuteness solves everything. Ez egy panda. The final guest. Valamit kiváltottam, valami achievementet. Na, Panda Maci. Panda Macinak milyen hangja van? Húzzatok a picsába, kurva mongolok! Micsoda? Küldtem Panda Maci hangot. Ja, küldött Ezsi. És a Kikára is küldtem egyet korábban. Big Panda Sounds, oh my god. Ez mi? Ilyen hangja van a pandán? Ezt én is ki tudom adni. Jó. Nem? Jó. Nyikorgó ajtó. Oké. Vagy VD40. Epic. Nagyon szépen köszi. Ez egy lajhár. Nincs elég pénz a lajhárra! Gyerünk, termeljétek nekem a lobettet. Oh god. Úgy, lajhár. Lajhár hangok. Milyen hangja van a lajhárnak? Annak is valamilyen elbaszott ilyen... Fuss, Ribanc! Fuss! Én megvettem. Fuss, Ribanc! Fuss, Ribanc! Figyelmeztető. Frigyes. Nem fér ki! Akkor figyelmes, frigyes. Picsába se fér ki. Akkor így. Fuss, Ribanc! Nagyon szépen köszi. Jó lesz. Jó. Fuss, Ribanc! Nagyon szépen köszi. Jó. Elfőtt a lovettánk, úgyhogy körbe megyünk. Mondjad. Ez felháborító. Úgy gondolom én is.
Igen, Ákos? Hát a lónak a faszát. Nagyon jó. Az Orbán Viktor megnyeri. Én meg vagyok elégedve. Nagyon szépen köszi. Ceca. Mondjad, Ceca. Cica. Ez a legjobb, legcukibb lett. Imádom. Úristen, very big. És ha egymás mellé rakom őket, akkor mi történik? Viktor megnyeri. Ez felháborító. Akkor mi történik? Szerintem az Orbán Viktor Egyébként. Ez felháborító. Szerintem Hát az a Orbán lónak a Viktor faszát. megnyeri. Igen. Erje. Jó, kocsolja. Gyere, Blerp. Oké. Filmszarvas. Ez szerintem egy olyan brutális nagy káosz lesz, hogy nem fogjuk érteni, mi történik. Itt nem tudok átvenni? Akkor végig kell mennünk sajnos. Nagyon jó. Very big. Úristen, very big. Ilyen béke. Jaj, tényleg még MÁV hang is van, most jutott eszembe. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Ilyen metal bandát lehetne belőle csinálni egyébként itt az állatokban. Nagyon jó. Nagyon jó. Gyere, figyelmes! Jó van, figyelj, nyomjad! Nyomd a többiekkel. Van még itt valaki? Ceca! Ó, és még epic gorilla is ott van. Jó. Oké, kus. Mi van még? Nosztalgia, hipó. Jó, oké, mindjárt végig megyünk. Még itt van valaki, úgy érzem. Igen, Alex lemaradt. Gyere, Alex. Na jó van. Lássuk. Készen álltok? Menjünk végig. Nagyon szépen köszi. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Ez felháborító. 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 Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Szerintem az Orbán Viktor megnyeri. Ez felháborító. Oké. Jó. Még van 9 állat, bírjuk ki. Ez ki? Ez a béka. Ő Zsolti a béka. Nagyon magas labda ez is, nem? Sajnos ez is, nem? De valami jó kéne a békához. De nem akarok belgát berakni. Az nagyon-nagyon nem oké. Az túlságosan egyszerű lenne. És mi nem szeretjük az egyszerű dolgokat. De van cáp. Az a baj, hogy nincsen cápa a játékban, pedig ilyen király lenne. Nagyon király lenne. Jó, van egy ötletem egyébként. Nem feltétlen béka hang, de ugye alapvetően ez eddig se zavart minket, hogy nem azonos hangokat adtunk amúgy az állatoknak, úgyhogy... Jó, ezt túlja. Még egyszer. Jó lesz.
Ő lesz Feri a béka. Feri a béka. Mondjad, Feri! Mit akartál mondani? Értem. Nagyon jó. Nagyon jó. Na. Ő a... It spins the tail like a helicopter. What? Ő egy nyúl. Ez egy kutyus! Ez egy kutyus! Legyen ez a hangja. Jó. Kutyus! Így. Kutyus! Benne vagyok. Benne vagyok. Benne vagyok. Benne vagyok. Kutyus. Szerintem az Orbán Mi volt ez? Jó, oké. Az egy cica. Az egy cica. Az egy cica, bazd meg. Durmi! Durmi! Durmi. Mi legyen Durminak a hangja? Kommunisták. Mi? Kommunisták. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, imádom, kurva jó, kurva jó. Nagyon jó. Mi legyen a neve? Durmi? Durmi, ezt mondaná. De lehet kommuniket. Kommunist. Nagyon jó, szeretem. Durmi kimondja. Mondjad, Durmi, mit akartál mondani? Mi van? Kommunisták. Én is így gondoltam. És mi a helyzet a mai gazdaság? Igen, de először, hogy mondjam végig, szóval a mai gazdasági helyzetben mi a helyzet? Kommunisták. Szerinted? Igen, én is így gondoltam. Na, szóval menjünk a többiekhez. Kommunisták. Epic. Menj a kutyus mellé. Igen, jó, oké. Ki a kövi? Ő a nyuszi. És mivel nincs még elég pénzünk, ezzel beállunk hallgatni őket egy kicsit, jó? Szerintem az Orbán Szerintem az Orbán Szerintem az Orbán Szerintem az Orbán Nem hallatszódik Durmi, sajnos. Sajnos Durmi nem hallatszódik a káosz közepén, de nem baj, megelégszünk ezzel, hogy tehát oda képzeljük őt, és akkor megnyugszik a lelkünk, hogy csak kivonja az igazságot, hogy a kommunisták. Anyuszi, hát ez túl cuki. Túl cuki ez a nyuszi. El kéne rontani, igen. Igen, én is ezen gondolkodtam. El kéne rontani ezt a nyuszit. Hogy kéne elrontani a nyuszit? Milyen hangot adnátok a nyuszinak? Nem. Mondtál, Jóska gyerek, most ma fáldál! Nem. Menjél már, pöcsömöccse! Nagyon boomer ez a soundboard. Igen, egy kicsit boomer, de nem baj, én hozzám igazodott. Maradjunk annyiban. Ennyire te se vagy boomer. Ó, dehogy nem. Dehogy nem. Titya? Ez fura volt. Mit mond a róka?
Igen, az Rókához kellett volna, de nem jó lesz ez így is. Na, milyen gata adnak a nyuszinak? Doom Icon of Sin. Azt nem vágom. Doom Icon of Sin. Az micsoda? Pisti haló? VR Pisti haló? Haló? Ez a hang? Doom Icon of Sin. Várjál, valamiről nem maradtam. Ez mi? Ja, hogy ja! Tudom, mire gondolsz. Csak az a baj, hogy ez copyrightos. Ez copyrightos. Meg fog minket baszni a YouTube. VR Pisti, haló? Azt várja, azt én megtalálom valahol. Ez se rossz egyébként. Egyébként ez se rossz. Nem biztos, hogy erre gondoltatok. Nem tudom, hogy megtalálom-e, az a baj. Szerintem nem fogom megtalálni. De hogyha valaki megtalálja, akkor szóljon. És küldj el. Van még egy ötletem. Lehet, hogy erre gondoltok egyébként. De nem biztos. Nem biztos, hogy erre gondoltok. Hol a francban van? Sziasztok! Sziasztok, itt újra VR. Aha, mit van? Azt még így röhög Jani mellettem, mint egy állat. Képzeld el, meg megkúr az ideg. Mi a... Mi? Melyik? Várjál. Nem. Talán lehet, hogy kijön, de mindjárt megnézzük. Kúr az ideg. Várjál, nem jól basztam. Mi a... Most? Melyik hív? Mit hív? Buzi, mit hív? Ne hívjál, geci! Kurva, képzeld el, meg megkúr az ideg. Várjál. Mi a... Melyik hív? Mit hív? Buzi, mit hív? Ne hívjál, geci! Mit hív? Buzi, mit hív? Ne hívjál, geci! Ő lesz Pisti a nyúl. Pista a nyúl! Mit hív? Buzi, mit hív? Ne hívjál, geci! Jó lesz! Jó lesz! Jó, oké, hol van a nyúl? A nyúlat adjátok ide. Várj, át kell mennem a tengeren. Mit keres itt az Antarktiszon, Pista? Cool. Oké, már nincs sok hátra, jó lesz. Ez egy teknős? Szerintem ez egy teknős lesz. Így van, ő a teknős. Nagyon cuki ez a teknős. Horthy Miklós katonája vagyok. Nem. Egy az Isten, egy a nemzet. Nút. Istenem. Nap drogok nélkül, hol van a kígyó? Nem tudom, még ezek a hangok. Én most már csak kotrok a vödör aljáról egyébként. Megyek. Ez mi? Ez nem tudom mi. Hagyjuk. Most fogytam ki egyébként. Most fogytam ki így a hangokból, úgyhogy lehet segíteni, hogyha esetleg van ötletetek. De azért keresek én is nagyban. Azért én is. A zene az jó. A zene az jó. Hát figyelj, nagy igazságok vannak itt egyébként. Köcsög Jankó is fölkerekedett, hogy
Szerencsét próbáljuk. Azért hívták köcsögnek, mert nagyon kicsi volt. Kis köcsög. Van még egy ötletem. Még egy ötletem van. Nem tudom, hogy megtalálom-e. Egy pillanatot kérek tőletek. Lehet, hogy meg fogom találni. Azt hiszem ez az. Pöttöm Magtilda. A kézi munkaverseny. A Tapsi Fesztivál szervezőbizottsága idén is meghirdeti a kézi munkaversenyt. Ezt nekünk találták ki. Hurrá! Örvendezett Molly, mert alig várta, hogy végre valahára megmutathassa a világnak, milyen ügyesen kézi munkázik. Szervusz, Rupi! Hát te mi járatban? Nem is tudtuk, hogy tudsz kézi munkázni. Nem jó. Nem jó, túl hosszú, de nagyon jó lenne egyébként, csak túl hosszú. De volt egy másik is. Amire jó a farkad? Igen. Ez hol az anyámban van? Pedig ez is jó lett volna. Boci, megfázott! Nem. Nem hiszem, hogy meg fogom találni, de jó lenne egyébként. Hát szerintem ez nem lesz meg. Jó, akkor valamit kotrunk továbbra is a vödröljáról. De egyébként nem lett volna rossz. A kisköcsög, igen. A kisköcsög a legjobb. Jó, van még egy hely, onnan keresetek. Lehet, hogy ez jó lesz. Túl sok időt eltöltök ezzel szerintem amúgy. Van egy ilyen érzésem. Túlságosan sok időt. Túlságosan sok időt. Túrjad a havat, basszam meg a nyádot! Tökéletes, én imádom, én megvettem. Túrjad a havat, basszam meg a nyádot! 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 Jó lesz. Jó lesz. Ő lesz Rezső. Mit akartál mondani, Rezső? Mondjad, Rezső? Mi van, Rezső? Mondjad. Túrjad a havat, basszam meg a nyádot! Nem tudod sajnos végigmondani, sajnálom, csak 3 másodpercet tudsz végigmondani. Nem megy, ennyi fér bele a keretbe, ez van. Na ez mi a szar? Runs as if only ends in no. Ez egy paci. Egy napszöveges paci? Ő egy pacó. Ő egy pacó. Mit mond a pacó? Mit mond vajon a pacó? Mit mond a pacó, Erzsi? Azt ma már mondtad? Igen? Ma már utánoztál pacó hangokat. Ma utánozhatom még egyszer. Wow. De most ez is belement. Bocsánat. Wow, a végére. Még egyszer megcsinálni. Na még egyszer. Tökéletes, megvettem. Menő pacó. Ő menő pacó. Tökéletes. Epic.
Ok. Jó. Utcsó 3. Poci! Poci, targ! Már volt? Na. Jó. Milyen hangot ad ki vajon a bocika? Szerintetek milyen? Milyen hangot adhat ki? Old Town Road? Nem. Valami más kéne. Milyen hangot ad ki egy boci? Jó éjszakát, gyerekek, a bocinak? Nem rossz. Nem rossz ötlet. Nézem. Melyik gyerekkor végen legyen, várjál. Mert nem érdek elmélet lappang még az internet hasábjain belül. Csak meg kell találni. Szép álmokat, gyerekek. Valami rövidebb kell, nem? Ha tetszett ez az jó éjszakát. Jó. Ez jó lesz. Addig is. Ez jó lesz, ez tetszeni fog. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Nekem ez tetszik. Ő András. András a boci. Ne hívják! És egyszer csak megszólal a nyúl. Ne hívják, Geci! Basszam meg a... Bezeg. Végig fogunk menni, nyugi, jó lesz. Oké. Ez egy mókus lesz? Igen, szerintem, vagy egy hörcsög. Hörcsög, ő egy hörcsög, jó. Hörcsög. Van egy ötletem. Csak hogy legyen egy ilyen kis önszopás is a dologban. Pillanatot kérek. Akkor az igaz. Majdnem jó volt. Japán. Akkor az igaz. Rosszkor. Mindjárt jó lesz. Az időzítés a fontos. Tökéletes! Mokoró! Mokoró a hörcsög! Imádom! Gyere, Mokoró! Jaj, ne! Gyere, Mokoró! Ucsó, Csiga! Hova vagy a Csiga? Hova vagy a Csiga? Meséljetek, hova vagy a Csiga? I am a snail. All I do is munch on some leaves. Drink some water. And rest my sleepy little snail bum. It's great. I love it. It's who I am. I love being a snail. And you should love being you too. Ez oké amúgy. I'm a snail. Jó, ez az eleje, ezt tetszik, jó? Oké. I am a snail. I am a snail. Tökéletes. Ő... Csiga. Kész. Már elegettem, srácok, mert nem, a nevek terén én ezt így nem. Mondja, Csigusz! I am a snail. Tökéletes, én nagyon imádom, köszönöm szépen. Jó lezárás. Jó, azt hiszem végeztünk az összes állítkával. Úgyhogy ez itt az ideje, hogy megnézzük egyben a dolgokat.
Szerintem tökéletes. Most nem is hallgatok? Ugye? Én elfogadtam. Jó lett. Zseni, én megvettem 10/10. Kész, megvagyunk. Ja. Kár, hogy nincsen benne cápa. Nagyon jó lett volna benne egy cápa. Lesben áll egy cápa. Egyébként itt ki lehet váltani új területeket. Windy Hill. Amit azt jelenti, nagyon jó, Ivánok, köszi. Itt azt jelenti, hogy aha, itt föl lehet jönni. Ez mi? Itt valamit ki lehet még? Nem. Akkor ez csak egy ilyen külön rész itt? Aha, Echo Cave. Ja, várjál, ezek különböző hanghatásokat adnak az állatoknak? Várjál, hogyha ide rakok valakit, akkor mi fog történni? Szívrakják ide. Jó, legyen durmi. Jó, oké, durmi. Kommunisták. Jó, értem, világos. Kommunisták. Nagyon jó. Nem tudom, már megkülönbözted őket. I'm a snail. Ja, és a másik, az Echo, azt nézzük meg Echo-ban őket, gondolom. Igen, Feri, mondjad. Mit akartam mondani? Nagyon jó, tetszik. Na várjál, akkor... Kommunisták. Jó van, Durmi, nyugodjál már le! Mondjad. Most mondjad. Igen? Kommunisták. Oké, Durmi, jól van, értjük. Rendben van. Oké. És akkor... Ez nem tudom, hogy működik egyébként. Aha. Nem tudom, hogy ez hogy működik, tehát ide most kell raknom 5 darab állatot, oké, az világos. Jó, egy. Szörölezső. Oké. Gyere, cica. Legyen kutyus. Kommunista. Jó, legyen Andris. Jó éjszakát. Place your animals the mi? Space, jól láttam? Oké, most már értem. Most már értem. Most már minden világos. Jó. Oké. De most már értem. Most már minden világos. Jó. Oké. Nem. Jó van, kussolj már, Rezső! Na. Jó, nem kínozlak titeket tovább. Szerintem végére értünk a játéknak. Kijátszottuk.
kijátszottuk, first try, vége, kész. Még tudunk venni magunknak ilyen különböző jelmezeket, mert nagyon cuki ez a játék. Egyébként tényleg nagyon cuki ez a játék, csak mi undorító férgek vagyunk, és elrontottuk itt mindenkinek itt a dolgát. Ez a nagy bős helyzet. Ez a nagy bős helyzet. Egyébként gondolom, hogyha megveszek itt nem mindent, akkor valamilyen achievementet azért kapok a játékért. Feltételezem legalábbis. Nyilván, hogyha így normálisan játszottuk volna, akkor ez sokkal funabb lett volna olyan szempontból, hogy így gyűjtögetjük a pénzt, meg nem tudom mi. De nem baj. Így is jó volt. Szerintem végére értünk a játékra. Jó, hát igen, ez volt. Egy utolsót hallgassunk. Exercise. Most tönkretettem a játékot? Várj, most eltörtem a játékot? Várjál, bazd meg! Rájöttem. Oké, rájöttem. Kommunisták. Jó van, Durmi. Értsük, Durmi. Jó van. Jó. Oké. Jó. Szerintem legyen egy elég. Szerintem erre innom kell. Elinnom kell. Jó volt. Jó, oké. Szerintem legyen ez a végszó. Kommunisták. Legyen ez a végszó. Kéktem. Hivatalosan is kéktem. Jó volt. Leizzadtam. Fáj a fejem. A vége azért vitt mindent. Én szerintem jót választottam Durmi hangjának, én úgy érzem. Én nem tudtam, hogy ilyen feature is van a játékban, de tetszik. Nagyon tetszik. Ez jó volt. Köszönöm szépen az élményt. Ez csak egy ilyen kis laza live-ra gondoltam. Szerintem jövő héten elkezdhetjük a komolyabb dolgokat. Folytatjuk a 100-as, pontosan most már csak a 99-es listát. És komolyra vesszük majd a figurát. Jövő héten akarom majd leleplezni, nem akarom még továbbra sem elárulni, hogy mi lesz, de remélem, hogy tetszeni fog nektek. Nem fogjuk végigvinni egyébként a játékot, de mindenképpen fogunk vele játszani azért egy ilyen 1-2 stream erejéig, majd meglátjuk, hogy alakul. Úgyhogy, és köszönök! Én köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és hát fantasztikus hétvégét kívánok nektek. Remélem, hogy minden szuper lesz, minden jól alakul, jó pihenést, és igen, Bütyök jókor érkezett, szia Bütyök. Jó pihenés nektek, pihentek sokat, aludtok sokat, a szokásos, ilyenkor ezt szoktam mondani,
És jövő héten, szerintem pénteken, de most gyorsan elnézek a naptárra, igen. Jövő héten pénteken fogunk találkozni, ugyanúgy ilyen 6 óra, 7 óra környékén. Jó, mondjuk most 8 órakor kezdtünk, de ezt nem zavarjon titeket. Úgyhogy, hát nyugodalmas jó éjszakát, találkozunk a legközelebb.